Az eljegyzési gyűrűm, és majdnem elvesztettem a követ belőle. Hú. Megyünk enni a Project Social-ba. Szörnyű itt sétálni. A mai napra a program, hogy elmegyünk kitisztítatni az ékszereimet, meg anyukám óráját, utána pedig megpróbálok venni körömlaglavasót, mert én mostanában már nem járok körmöshöz, elhagytam ezt a szokásomat, mert igazából fölösleges eljárni, én nagyon szeretek magamnak körmöt csinálni, és teljesen meg vagyok elégedve, a férjem is szereti, úgyhogy minek. A pénzt meg, amit megtakarítok, befektetem. Utána pedig megyek anyuékhoz, 2-re jön a Kelly, tornázunk megint anyuval. Szóval oda megyünk, innen van a karikagyűrűm. Na, leadtam anyukám óráját, az én órámat is, a jegygyűrűmet, a karikagyűrűt és a eljegyzési gyűrűt is, és azt mondták, hogy megvan törve az eljegyzési gyűrűm, és majdnem elvesztettem a követ belőle. Hú, még jó, hogy behoztam. Hát mert ugye mindig rajtam van, és beütöttem valahogyan, és azért azt mondták, hogy ezt ki kell javítani, úgyhogy nem tudták egyből megcsinálni, amúgy a tisztítás 10 perc általában, és ingyenes, de mivel ugye meg van törve, azért leadtam, hogy megjavítsák. Így ferdén állt a kő rajta. Hihetetlen, nem is láttam, nem is vettem észre. Szóval majd hívnak, adtak egy lapot, és majd hívnak. Hi, what can I serve for you? Hi, can I please get a cortado with coconut milk? Yeah, you got it. Anything else? Can you add sugar to it, please? Brown sugar? Brown sugar? Yeah. Okay, you got it. I'll do a banana bread, please. Got it. Did you want it warmed up? Yes, please. Okay. Anything else? That will be it. Thank Okay, you. perfect. It'll be 10:20 at the window. Sajnos anyukám rosszul lett, úgyhogy a Kelly jött, de nem tudtak tornázni, úgyhogy lefektettük anyut az ágyba. Szerintem holnapra már jobban lesz. Én meg eljöttem a bankba, és ha már itt vagyok, akkor gondoltam, megmutatom, hogy milyen érdekes ez a bank itt, hogy Amerikában ilyen drive-thru is van, hogy kocsival be lehet menni át ilyen ATM tranzakciót csinálni, vagy akár szóval, ahogy a kocsi ott megáll pont, vagy nem áll meg, csak áthajtod, de hogy át lehet hajtani, és kocsiból is lehet bankolni. Iszonyat kényelmes itt az élet Amerikában. De én szeretek bemenni, mert szeretem az emberi kapcsolatokat ápolni, és mindig nagyon kedvesek az amerikai bankárok. Úgyhogy ez a szitu, aztán megyek vissza, és szerintem a barátnőmmel elmegyünk egy tengerparti sétára. Ez a mai program, most 3-4 van. Kellett egy kis pick-me-up kávé, meg banana bread, aminek csak a felét ettem meg, jó szokásomhoz híven, mert 660 kalória egy ilyen sütike. Nagyon nem jó, pedig olyan finom, tele van cukorral. Imádom, de nem szabad, mert tényleg ettől hízik meg az ember itt Amerikában, hogy ilyeneken él, annyira könnyű gurulni ott a Starbucksnál, és csak kikérni, és megenni, és nem jó. Hát szóval nem tudtam elintézni azt, amit akartam a bankban, úgyhogy holnap vissza kell jönnöm reggel. Ilyen ez a vállalkozósdi. Szóval éhesek vagyunk, és megyünk enni a Project Social-ba. Egy cauliflower salatot fogok kérni, ami nagyon finom. Arra jöttem rá, hogy itt kell rendelni, nem jönnek oda az asztalhoz. Szóval ez egy ilyen kombucha tea, amiben van mindenféle jó dolog. És most nagyon felráztam, mert az alja tele volt azzal a sok jó dologgal. És ugye ez színsavas, úgyhogy most megpróbáltam kinyitni, és majdnem kifutott, vagy hát ott látszik is, hogy kifut. De ja, várunk most az ételre.
Did they have a tuna melt? Yeah, Oh, yay! they had the tuna melt. Oh, this is so lovely here. I've never been here before. I always order online. Really? Oh, I know the came here. menu in and out, but I don't... I know your hood more than you do. You've been here before? Yeah. Végeztünk a Hamival, és most beugrunk a boltba egy körömlaklemosóért. How much do you spend on your nails usually? $100. A month? Mani pedi. A month or... No, I only do it once a month, yeah. Oh, okay. But it's $100 here. Because I like going every 2 weeks. I stopped going. Spain, yeah. No, I stopped going. I'm not even in Spain. Fürdősó. Az sem ártana. Ez jó lesz. $1.49. Ez lesz az. Mehetünk is. Nagyon érdekes volt, kár, hogy nem vettem fel, de a férfi előttem, vagy hát a bácsi előttem csekkkel fizetett. Nem kártyával, nem készpénzzel, hanem ráírta az összeget a csekkre, és úgy fizetett. Nagyon érdekes. Mik vannak? Nem is tudtam, hogy csekkkel lehet fizetni. Have you ever seen anyone pay at the cashier with a check, like writing the amount on their It's been a booklet? long time. It doesn't happen anymore, does it? No. I was like, what? I didn't know you can do that. But, I mean, how old was he? It was like 80. Megyünk egy naplemente sétára a tengerpartra. Kis delfinek vannak a bokorból vágva. Nem tök aranyos? Nagyon komoly. That is so cute. I saw it now. Oh yeah, there's the church, the new church they built like, I don't know, 5 years ago. Ott fent. Ott van egy templom, amit kb. 5 éve építettek. Sokan járnak oda. Ah, de gyönyörű ez a hely. Egy álom itt élni. Your feet hurt? Yeah, must be these shoes because I'm not used to them. Yeah, it must be. Maybe I should get your shoes. Yeah, going to Ross. They're just like, honestly, $40. It's so affordable. Yeah, they're comfy. But I think I got a size bigger, one size bigger than what my... I'm wondering if I should go to Soho House tomorrow. You should. I guess it depends on about my food. But if you go without me, I'm not gonna be happy. Ez az egyik kedvenc részem Dana Pointon. Minden nap ki szoktam ide jönni. Levezetni a napi stresszt egy jó kis sétával. Azért az nem rossz. Akarom mondani, szörnyű. Szörnyű itt sétálni. It's terrible walking around here, isn't it? Horrible. Don't recommend. Do not recommend it, yeah. Az ott nem egy bálna a tenger óceánban. Wow, there's so many birds around it. It looks like it. Or maybe dolphins. Hard to tell. Nem tudom, hogy mi van ott, de nagyon sok madár van körülötte. Úgyhogy lehet, hogy bálna. Sok bálna van itt a környéken. Imádom ezt a környéket. A legjobb tengerpart a világon. Tényleg a legjobb. Ennél jobb hely nincs a világon. Na jó, talán még a Spanyolországban, ahol lakunk. De nagyon szerencsésnek mondhatom magam, hogy ilyen helyeken sétálhatok, és vezethetem le a napi stresszt. Úgyhogy éljen az affiliate marketing! Nagyon sok kis madárka van itt a víz mentén, és amikor a kis kutyámmal vagyok, nem szoktunk ide lejönni, mert ugye nem lehet kutyákat lehozni ide a homokba. De amikor egyedül jövök sétálni nélküle, akkor leszoktam ide jönni és nézni a madárkát. Ott is van egy pont. 1-2. Ott. Ó, de aranyos. Mindjárt közelebb megyek, megnézzük őket közelebbről is. Szerintem a kutya elkergette őket. Nem én voltam. De ezért nem lehet lejönni ide kutyával, mert elkergetik. És ott egy másik is. Jó, igazság szerint már én is szektem meg ezt a szabályt. Megbüntetnek eléggé keményen, hogyha itt talál téged a vadőr. És volt már olyan, hogy beszólt és meg akar büntetni. De először csak figyelmeztetnek, úgyhogy annyira nem para. Szóval ilyen kis madárkák vannak itt.
De aranyos. Sőt, futkorászik kifelé, ahogy a tenger jön ki, vagy óceán jön ki a partra. Hello! És amikor baby fiókák is vannak, és itt futkorásznak, az a legjobb. Mekkora forma! Szóval ilyen ez a kaliforniai élővilág. Ilyen hínárok vannak itt a tengerparton, meg gyerekek. Elég bátrak, mert szerintem nagyon hideg lehet. Biztos, hogy nagyon hideg van. Valaki meg meditálni jön ki, az is nagyon jó dolog tud lenni. Abszolút hiszek a meditációban, minden nap próbálok meditálni délutánonként. Főleg mióta Spanyolországba költöztünk, azóta van is rá időm. Nagyon érdekes, pont most beszéltük a barátnőmmel, hogy lehet, hogy Amerikában sosincs időnk semmire. Olyan gyors itt az élet. Európában még minden sokkal lassabb, nyugodtabb, van idő meditálni, meg többet sétálni, meg jobban élni. Úgyhogy érdekes, hogy az életminőség ott ebből a szempontból jobb. Itt meg mondjuk több lehetőség van vállalkozás szempontjából, úgyhogy choose your heart. Ahogy az angol mondaná, vagy amerikai, el kell dönteni, hogy mi a jó. De pont ezért próbáljuk meg most a férjemmel ezt a két laki életet, hogy egy kicsit abból is, meg ebből is kérünk egy darabig, aztán majd eldöntjük, hogy hol állapodunk meg véglegesen. Így jönnek le ide a gyerekek szörfözni a kis bringájukkal, és van egy ilyen tartóka oldalt, amire rá tudják rakni a szörfdeszkát, letekernek, és már mennek is az óceánba. Nagyon menő életük van.